kolbászízesítő verseny, legjobb karcagi pálinka főzők, kertészta készítők versenyeztek. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2020. február 17-én 18 óra 5 perckor. A Városi Sportcsarnokban a Dériné Kulturális Központ által szervezett kolbászízesítő versenyen 17 csapat mérte összetudását. A verseny megnyitóján dr. Fazekas Sándor és F. Kovács Sándor országgyűlési képviselők és Dobos László polgármester is fontosnak tartotta ezt a hagyományőrző rendezvényt, ahol a karcagi ízeket elevenítik fel a kolbásztöltés során a három generációt felvonultató csapatok. Jó rendezvények, akár a birkafőző, akár a mostani kolbászízesítő, hiszen közösséget építenek, értékeket őriznek. Szerintem önmagában a gasztronómia is egy komoly érték, ami erre a tájra jellemző, a nagykunságra, hiszen minden ételünk sajátos karakterrel rendelkezik, de fontosak a hozzákapcsolódó rendezvények és a közösségi együttlétek is. És látszik azt, hogy most ezen az új helyszínen is komoly érdeklődés mellett zajlik a program. A karcagiak fűszerezése az eltér már a Békés megyeitől is, tehát nálunk a paprikás kolbászba viszonylag arányos mennyiségű, tehát nem túl sok paprikát szoktak tenni, és a sóval is óvatosan bánnak. Más tájegységeken például tesznek bele köménymagot, tesznek bele nagyon erős csípős paprikákat. Nálunk karcagon ez egy kiegyensúlyozottabb, és a fehér kolbász pedig erre a vidékre is jellemző, ami azért egy különlegesség, mert igazából fehér kolbász Erdélyben van a karcagin kívül, már a környékben is kiment lassanként a divatból, de itt még most is sok család készíti. Tehát szerintem ezek olyan ízbeli különbségek, akár a darálás módja, a kolbászhoz felhasznált bélnek a mérete, ami karakteres különbözőséget jelent mondjuk a Békés megyétől, hát ismerjük a csabai kolbászt, ami egy paprikás, nagyon fűszerezett, egyébként kiváló étel. Más tájegységekben pedig olyan fűszereket tesznek még bele, Dunántúlon, Svábtölteken zöld fűszert, vagy nagyobb a darabolás, ami miatt más a kolbásznak az íze. Miért fontosak ön szerint ezek a rendezvények? Nagyon fontos az egészséges élelmiszer. Nagyon fontos a hagyományos élelmiszer. Azokat az élelmiszereket, amiket mi még gyerekkorunkban mindennaposak voltak, de a mai fiatalok igazából nem találkoznak vele. Egy kolbász egy háznál, egy családnál el kell tudni készíteni. Ezeket a hagyományokat, a disznótoros ételeket, a disznó feldolgozását, akár a birka megfőzését is vidéken, de akár a nagyvárosban is meg kell tanulni, tudni kell, hiszen ez a kultúránk része. Ugyanúgy, mint az irodalom, ugyanúgy, mint a képzőművészet, a gasztronómia és a magyar kultúra része. Mögöttünk pont egy édesapa tölti a kolbász, vagy darálja a húst a lányával, de azért látunk itt, ahol nagypapa, unoka együtt van, tehát több generáció is részt vesz a megméretetésen. Így van, egy disznótor régen is olyan volt, hogy a legkisebb totyogós gyermek, a legidősebb családtag, a nagymama, nagypapa, dédnagymama, nagypapa ott volt és kivette a részét belőle. Mindenki azt a munkát végezte, amihez korához, tapasztalatához megengedhető volt, és mindenki belerőtt ebbe. Senkit nem kellett tanítani, ahogy nőtt egy gyermek, úgy tanult bele a különböző munkafolyamatokba, és ez természetessé vált. És ezt vissza kell hozni, mert a mai gyermekek ritkán találkoznak ezzel a típusú hagyománnyal. Én úgy gondolom, hogy minden tájegységnek megvannak a magai finomabbnál finomabb ételei, italai, így természetesen a nagykunságnak is. Azt is tudjuk nagyon jól, hogy az ország minden részén vannak disznótorok, akár hagyományőrző disznótorok is, de itt másképpen készítik el a disznó húsából a kolbász, a hurkát, a disznósajtot. Nyilvánvaló, hogy nekünk azokat az értékeket, ami erre a tájegységre jellemző, valamilyen úton, módon tovább kell vinni, hiszen évszázadok óta ugyanolyan hagyományok szerint kolbászt, a disznóból készült ételeket fogyasztanak az itt élők, és egyszerűen meg kell tartani a jövő számára is, mert nagyon finomak és óriási értéket képviselnek. Ez már mindenütt egy fontos dolog, hogy a felnövekvő nemzedéket is bevonják ebbe a munkába, hogy lássák, hogy hogy készült, mint készült, tudják
később is elkészíteni ezeket az étkeket. Ez is egy fontos szempont, de a legfontosabb az, hogy egy összetartó rendezvény legyen, amikor az emberek jókedvűen beszélgetve tudják készíteni saját szórakozásukra ezeket az ételeket, hát itt jelen esetben a kolbászt, a keltésztát, vagy meg tudják mutatni azokat a pálinkákat, ami... A zsűrit Kubai Edika vezette, s a versenyt a tűzokádók csapata nyerte, második lett a szikracsapkodók csapata, harmadik helyen a rettenthetetlen kolbásztöltők végeztek. Ha őszintén szeretnék lenni, akkor ez az első alkalom, hogy ezzel a tűzoltó baráti társasággal gyakorlatilag részt veszünk a versenyen. Azért is mondtam, hogy tűzoltó baráti társaság, mert ugye a Karcagi Katasztrófa Védelmi Kirendeltségnek 2 darab hivatásos tűzoltó parancsnoksága és 3 önkormányzati tűzoltó parancsnoksága van, és a csapatunk most úgy állt fel, hogy 2 fő gyakorlatilag a tiszafüredi tűzoltósági hivatásosoktól, illetve a többiek a Karcagi Katasztrófa Védelmi Kirendeltségről alkotják a csapatot. És ez az első ilyen alkalom, ahogy így összeálltunk jóformán. Igazság szerint ennek a kolbásznak a különlegessége az, hogy mi csináljuk itt, és ebben az összeállításban. Más különlegessége nincs, próbáljuk a hagyományos ízeket, a hagyományos módokat követni. Hát igazság szerint semmi olyan extra nincs benne, azon kívül, hogy ezt most mi csináljuk. Karcagon házi pálinkák versenyén 64 főzető versenyzett a Champion címért. A házi pálinkák versenyét még pénteken rendezték meg, itt Szilágyi Sándor volt a szakmai zsűri elnöke. Nagyon sok pálinka érkezett, nagyon sok jó pálinka érkezett, és hát nyilván a közel 60-61 pálinka közül azért előfordul óhatatlan, hogy van olyan is, amely nem nyeri el a zsűri tetszését, de többségében az a hagyomány, amely már évtizedek óta meghatározza a karcagi pálinka készítést, visszaköszönt az ízekben. Az arany, ezüst és bronz minősítések után a pálinkák legjobbika, azaz a Champion díjas Nagy Tibor birs pálinkája lett. Nagyon örültem neki, ugyanis már második alkalommal sikerült elérnem ezt az eredményt. 2 évvel ezelőtt, ugye novemberben volt ez a verseny, és akkor is birs pálinkával sikerült ezt elérnem. Tehát nyilván megvan mindennek a fortéja, mit hogy kell csinálni, stb. Ugye nyilván úgy néz ki, erre rájöttünk, és nagyon örülök neki, hogy szintén elismerték a pálinkámat ebbe az év. Vagyis ugye ez a tavalyi pálinka, a tavalyi pálinkámat is, hogy elismerték, nagyon örülök neki. Említett, hogy megvan a fortéja a pálinka készítésnek, nyilván nem arra kérjük, hogy a titkot árulja el, de mitől jó vagy a legjobb az ön pálinkája? Hát ugye nyilván, ugye, mint minden pálinka készítés, ugye a cefre készítésnél kezdődik, ugye, és itt nagyon kell, a birsalma rettentő kényesen tud működni a cefrébe, hogyha rosszul van előkészítve. Tehát gondolok itt arra, hogyha nincs megmosva a birsalma, nincsen belőle kivágva a penészes közepe, a magot se szoktuk egyébként beletenni, azt még azért nyilván elárulhatom, mindent azért nyilván nem, de nagyon oda kell figyelni, és természetesen nem főzzük a birsalmát, hanem nyilván le kell darálni, mert hogyha egészbe tesszük bele a cefrébe, úgy nem tud belőle kioldódni az értékes aromaanyagok, illetve ugye a cukor az a minimális, amennyi benne van. Mennyi ideje foglalkozik pálinka készítéssel, és mennyi ideje foglalkozik versenyszerűen ezzel? Én 2018 óta foglalkozok ezzel, tehát úgy igazából 2 éve, és rögtön az első évenben ugye már sikerült, hogy ugyanúgy birsalmával díjat nyernem, birsalma pálinkával. Szokott-e más gyümölcsből is készíteni? Szoktam, igen, ugye otthon ugye van kis kertem is, a ház mellett is van, szoktam szilvapálinkát is csinálni, ugye. Hát aznak kicsit egyszerűbb a művelete, ugye tudja mindenki, de szoktam persze más gyümölcsből is. Melyek a következő év tervei? Hát birspálinkát minden bizonnyal fogok csinálni jövőre is, meg tehát ugyanúgy kajsziból is nagyon szeretnék, abból is nagyon finom pálinkát lehet csinálni. De jövőre is biztos, hogy vissza fogok térni erre a versenyre. Hát valószínű birspálinka mintát biztos be fogok adni jövőre is. A likőrök versenyének külön díját Fazekas László kapta. A keltésztás sütemények versenyén 16 háziasszony és fiatal lány mutatta meg sütési tudományát a zsűrinek. A keltésztás sütemények versenyére 16 édes és sós süteményt neveztek be. Tudjuk, hogy a Ferdinánd egy nagyon népszerű, lassan hungarikum sütemény, keltészta, de nagyon nagy szükség van arra, hogy azok a régi keltészták receptjei, ízei fönnmaradjanak, úgyhogy én azt gondolom, hogy mind a kettő. A Karcagi Ferdinánd elkészítését minden karcagi házi asszony és az édesanyjától vagy a nagymamájától tanulta meg.
A két zsűri elnök, Lacik Dénesné és Daróczi Erzsébet 5 arany és 6 bronz minősítést osztott ki. Aranyat kaptak Szappanosné Szabó Anikó, Dánielné Kuruc Katalin, Fehér Zoltánné, Dobrai Istvánné, Csíkosné Mészáros Judit. A kertésztakészítő verseny első helyezettjével beszélgetünk, gratulálunk a díjhoz. Mivel nevezett, mondja el a kedves nézőinknek, és hanyadik alkalommal? Én a Karcagi Ferdinánddal neveztem, végül is ezen a fesztiválon most először neveztem, előtte már volt más fesztivál, ahol nyertem, de itt most vagyok először. Mi az ön Ferdinándjának a titka, mitől olyan finom, és mitől olyan jó, hogy első helyezést tudott elérni? Hát végül is én gondolom, hogy a vaj a lelke. Mindig azt mondta nagymamám, hogy ha vajra nincs pénzed, fiam, ne süss Ferdinándot. És én ezt nagyon megfogadtam, tehát én csak vajjal sütöm a Ferdinándot. Meg szeretni kell sütni. Az alapanyag, illetőleg a sütés szeretetét már említette. Van-e valami olyan lehetőség, mód, alkalom, amikor a süti a Ferdinándot? És mennyi hőfokon esetleg van-e ilyen praktika? Hát végül is a 180 fok az, amin sütöm a Ferdinándot, és ugye a locsolásnál kell nagyon figyelni, hogy kétszer locsolom, és akkor nagyon hamar se locsoljam meg, hogy össze se essen, meg viszont késő sem, mert akkor beleég a lábasba, mivel hogy lábasba sütöm a Ferdinándot mindig, és még a nagymamámtól örökölt alumínium lábasba. És ez nagyon jó hatással van a Ferdinándról, az alumínium lábas, nagyon jól kitalálták valamikor. Próbáltam jénaiba, próbáltam más lábasba, nem olyan. Szokott-e más édesüteményeket, sósüteményeket készíteni? Igen, én szoktam, nagyon sokat sütünk a sógornőmékkel, a kislány, aki nyert, ő az én unokahúgom, és mi nagyon sokat együtt vagyunk, nagyon sok mindent kipróbálunk, újakat is tehát. A család szeretete, lelke is benne van akkor ezekben a süteményekben, azért is ilyen finomok. Mik a jövő évi tervek? Fog a legközelebb nevezni, jelentkezni? Hát beszélgettünk a birkafőzőről is, meg szeptember végén hallottunk egy Mihály napi vásárról, ahol akár ott is megpróbálnánk, ha lesz ilyen lehetőség. És már akkor Krisztivel együtt. A legfiatalabb versenyző, a 12 éves Szabó Krisztina ezüst minősítést és külön díjat kapott pogácsájára a zsűritől. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!